Gyere vissza, Csabika, gyere vissza! Jó van? Vannak ilyen sárcok, ilyen piros pólóba. Kitikei gyűjtő. Kettő gyűjtő. Nagyon sokat gyűjtöttél, mennyi? Aj, nagyon ügyes vagy. Pancsikának mennyit kerül? Nagyon sokat. Fannénak nem is tudok, nagyon sokat. Csabikám, bontsad ki kicsim, aztán vissza kell adni a tojást. Ügyes. Na mi van benne? De papír rakjál a zsebébe, aztán majd a kész, akkor kapsz még, jó? Jó. Csabez, bonts ki te is. Gyűjtöttek kettőt, szemet. Te is a tojás. Aranyos volt. Gyere ide, kicike! Annyi felállunk a földről, mert hideg. Ezek már üresek. Csabez, nézzük meg majd mindjárt, hogy őnek mi van, de ezt ők voltak ki. Tojást ad a kezébe. A bácsi már gyűjti össze a tojásokat oda. Ancsi, a bácsinak adod majd a tojásokat? Bontsad ki, elviszi a bácsi. Oda bele, zsákba a tojásokat, azokat. Bontsad ki gyorsan. Üres, ide. Itt, rakod bele a zsákba. Ezeket. Rakod bele. Anni, ezeket. Jövőre megint lesz. Jó. Igen, de bent volt egy csomó. Többit is, Ancsi. De már megint, anyuka invesztett. Azért ilyettem. Bácsi arra vár, hogy visszatudnék a tojást. Mondjad, ott vette meg most. Oda torkát ide. Tojást meg oda. Nagyon gyorsan. Oda nézd, milyen cukor. A szekítjában több van. Jó, Csabez, tovább bontsad. Gyorsan, bácsi, hát. Segítek, jó? Segítsek kibontani. Hoztam a ragasztóval. Tojást raktatok ki? Nagyon sokat. 3 ilyen zsák vagy 4 Mennyit küldött a nyuszi? Jó, dobjad.